A horgászmódszerek fejlődésével folyamatosan fejlődik az azt kiszolgáló kiegészítők kelléktára is. Na most gondoljunk csak bele, hogy egy modern pontyos végszelék mennyi kiegészítőt tartalmaz. Nyilván kell egy előkezsinór, kell egy kis szeműforgó, egy nagy szeműforgó, egy krimpelőfogó, egy krimp, és akkor most még csak így csapongok a gondolatok között, és csak néhány kiegészítőt soroltam fel, miközben egy jól összerakott végszelék akár 10-12 elemből is állhat, illetve ahhoz szükséges speciális eszközökből, szerszámokból. Na most, ha ezt gyorsan, hatékonyan akarjuk csinálni, akkor elengedhetetlen ehhez egy olyan tárolódoboz, amelyben megtalálok mindent. Vagy B-verzió, lesz egy ömlesztett kupac, amelyben vagy megtalálom, vagy nem a kiegészítőket, és a pokolba kívánom azt is, aki ezt a végszeléket kitalálta. És amikor azt gondoljuk, hogy ez csak a fanatikus pontyhorgászokra igaz, akkor gondoljunk bele, hogy jelen pillanatban Magyarországon, vagy nyugodtan mondhatom már a Közép-Európában a legnépszerűbb horgászmódszer az ugye a féderezés, azon belül is alapvetően a metódféderhorgászat, az is mennyi kiegészítőt igényel. Kell egy metódféderkosár, kell egy gyorskapocs, amely megütközteti, illetve magát a horgot vagy a horogelőkét is rögzíti, akkor kell ugye egy horogelőkezsinór, egy horog, egy csalitüske, egy ütköző, és még hosszasan sorolhatnám itt is azokat a hasznos praktikus kiegészítőket, amelyeket nyilván, ha pótolni kell, akkor célszerű ugyanolyan rendezetten tárolni, mint a pontyos kiegészítőket. Én nagyon igényes vagyok a felszereléseimre, szeretem ezeket rendezetten, jól átlátható módon tárolni, miközben így is képes vagyok egyébként egy teherautót is megtölteni, hogyha egy hosszabb idejű túrára utazunk el, de nem mindegy, hogy azonnal tudjuk, hogy hova kell nyúlni, nem mindegy, hogy hol helyezkednek, hol találhatók meg ezek az eszközök, és nyilván itt is csak időkérdése volt, hogy mikor találok olyan gyártót, mikor találok olyan termékeket, amelyek, kimondom kerekperec, méltók ahhoz, hogy Haldorado márka néven forgalomba kerülhessenek. Nagyon büszke vagyok arra, hogy végre eljött ez a pillanat is, amikor azt mondhatom, hogy magas minőségű, praktikus, a féderhorgászokat és a pontyhorgászokat egyaránt kiszolgáló tárolódobozokat és horogelőket, dobozokat tudtunk a Haldorado márkába integrálni és forgalomba hozni. A kínálatunkban összesen 9 különböző fajta doboz található, ebből 5 a féderhorgászatot, míg 4 a pontyhorgászatot szolgálja ki. Amikor a végső szortimentet meghatároztam és a termékpalettát összeállítottam, akkor nagyon fontosnak tartottam, hogy legyenek olyan előketartók, amelyek főként a metódos, illetve a hosszú előkés féderhorgászatot teljes mértékben kiszolgálják. Már is itt van az első praktikus előketartó, amely hagyományos tüskés megoldású előkerögzítést is biztosítja, több különböző hosszúságú előkéhez, de itt van mellette egy mágneses létra, amely kivehető, de könnyedén ugye visszahelyezve bepattintható, stabilan ott marad, de hogyha kivettük, és ezt rátesszük a tálcánkra, akkor anélkül, hogy a dobozt nyitogatni kellene, rendkívül gyors előke cserét biztosít. Megtalálhatók a kínálatban hagyományos, tüskés, jól bevált előketartók is. A rövidebb változat az elsősorban a metódféderhorgászok igényeit szolgálja ki, míg a hosszabb, az a hosszú előkés féderhorgászoknak lehet alternatíva. Természetesen mindegyik mellett vannak olyan feliratozó címkék, ezek ilyen öntapadós is címkék, amelyeket a dobozba bele ragasztva ide erre a felületre feliratozhatjuk az előkéknek a hosszát, átmérőjét és minden fontos paraméterét. A kínálaton tovább haladva eljutunk az első komplexebb, összetettebb dobozhoz, amelynek a neve Féderbox. Ebben már helyet kaptak apró cikktároló rekeszek, és egy mágneses előketartó részleg, amelynek minden létrája kivehető, tetszés szerint cserélhető. A Féder doboz választék csúcsa, a Féder Pro Box névre hallgató nagyméretű doboz, amelyben már előkezsinórokat, féderkosarakat és minden szükséges kiegészítőt elhelyezhetünk, ami a féderhorgászathoz nélkülözhetetlen. És íme egy berendezett doboz, amelyben, mint látjátok, rendezetten, kulturáltan, jól átlátható módon megtalálható minden olyan kellék, amely a féderezést vagy a metódféderhorgászatot teljes mértékben kiszolgálja. Itt vannak a pontyos dobozok, hát akkor kezdjük mindjárt a legnagyobbal. Ez méretét tekintve azonos a Féderbox-szal, viszont ami alapvető különbség a két doboz között, hogy itt a mágneses előketartók helyett egy ilyen EVA borítású előketartót kapott, amely közkedvelt a pontyhorgászok körében.
A Carp Pro Box is természetesen számos kisebb praktikus tárolódobozból áll, amelyek minden apró cikkünket egyébként kulturált módon felvesznek, elnyelnek. Látszik, hogy mennyire igényes, szép kivitelűek, mennyire jó tapintásúak ezek a dobozok. Ugyanakkor tényleg minden olyan kellékünket tudunk bennük tárolni, amelyet a pontyhorgászat során használunk. Ez is tetszőlegesen szekcionálható, a rekeszeket magunk állíthatjuk be, hogy milyen osztásúak legyenek, vagy hogyha több darabos terméket akarunk belehelyezni, akkor ezeket akár ki is vehetjük. Akkor nézzük meg berendezve, hogy néz ki mindez. Horgok minden mennyiségben, fűzőtűk, krimpelőfogók, apró cikkek, előkék, horogelőkék. Leglátványosabb talán ez a megtöltött apró cikk tárolódoboz, sok-sok forgóval, kiegészítővel. Jól látszik, hogy mennyire passzentos, mennyire jó az illesztés ezeknek a dobozoknak, illetve ezek fedelének. Nem kell attól félni, hogy ezek szállítás közben kinyílnak, és akkor ebből a szép rendezettségből egy óriási káosz, rendezetlenség lesz, mert minden apró cikkünk összekeveredik. Ráadásul ez a praktikus kis dobozka még egy alsó rejtett tárolórekesszel is rendelkezik, pontosan nem is egyel, hanem kettővel, ahová én a gumikupokat helyeztem. Itt egy kisebb méretű, Tackle Box névre hallgató, kifejezetten az apró cikkek és horogelőkék, illetve horgok tárolását szolgáló praktikus méretű doboz, amely tényleg nem foglal nagy helyet, de ugyanakkor minden apró cikkünket elnyel. Ez a Carp Box névre hallgató kombinált doboz az apró cikkek és a horogelőkék rendezett tárolását szolgálja. A sort pedig a Carp Rix Box zárja, amely kifejezetten a pontyos előkék jól áttekinthető tárolását biztosítja. Itt mindkét oldalra lehet jóskán rakni előkét tetszőleges hozban. Ami még nagy segítséget nyújt a horogelőkék megkötésében, az, hogy minden pontyos dobozon rajta van egy centiméter skála, amely során a mellé helyez az előkénket, annak pontos hosszát minden doboz segítségével be tudjuk állítani. Az itt látható termékeket megtaláljátok a Haldorado Horgászportál webáruházában és a viszonteladó partnereinknél. A webáruházunkban a precíz leírók mellett minden termék tartalmaz egy unboxing videót, amely részletesen bemutatja, hogy mit is tartalmaz egy-egy doboz.